Következő két előadónkat szintén külön tisztelettel köszöntöm, dr. Nemcsics Ákos professzor urat, és dr. Kis Gyula professzor urat. Akkor most felkérném Prokop Mária professzor asszonyt, legyen kedves megtartani az előadását. Szeretettel köszöntök mindenkit, remélem, hogy hallatszik a mikrofon. Ugye, köszönöm Máriának a lehetőséget, hogy itt a Hegyvidék Galériával bemutathatjuk ezt a könyvet. A könyv ugye nagyon 620 oldal, és a rövid fél órában nem lesz mindenről szó, de ott a fényképen ő nyilván sokan ismerik, Esztergomban a híres antikvárusa, aki már országos hírű antikvárius, aki az esztergomi kultúra egyik zászlóvivője, és hogy őnála kapható itt a szerénynek, itt az egyik ablakban áll a kötet. Úgyhogy csak néhány képet fogunk fölvetíteni, és nagyon köszönöm mindenkinek, aki eljött, hogy ez a bizonyos bemutató és fölvilágoztatás, nem akar tovább lenni. Középső? Nem kell mondanom, hogy mindenki, aki ma itt van, azért van itt, mert szeretnél látni, hogy ez a csodálatos Magyarország első fővárosa valóban a méltó helyére kerül a 21. században, és hát elfoglalja egész Európába, és hát én gondolom a világban is, mert a magyarok már mindenhol otthon vannak. Tehát két könyvet ünnepelünk ezt a kötetet, és annak egy fantasztikus, sokszorosan tovább fejlesztő az élő kar, az Óbudai Egyetem élő karának a csodálatos kiadványát. Nem húzzuk az időt, de mindenki ismeri, hogy a fekvése Esztergomnak egyedülálló, és itt ugye Taksonyban már itt a fejedelmi sárdát fölüti, és aztán ugye a Szent István itt alapítja meg a magyar államot, a magyar egyházat, és hát mai napig a egyetlen európai székesegyház, püspöki székesegyház, érseki székesegyház, Esztergomban hegyen épül. Se a Vatikán, se az összes többit nem sorolok be. Tehát látja mindenki, és tudja, hogy most van állványozva, föl van állványozva sok szép kincsét, ami 200 évvel ezelőtt, az előző évben ünnepeltük, és ha aki az Esztergomban eljut, és átmegy az sötét kapun, ahol egy csodálatos bejárata a magyar Sionba, aminek van egy csodálatos táblája, 1824, amit tavaly ünnepeltünk egy konferencián, annak, aki a kötete is meg fog jelenni, reméljük húsvétra, vagy hamarosan azután. Tehát mindenképpen sok minden történik Esztergomban, és azért nagyon szeretettel köszöntöm mindenkit, hogy ebből tehát tudjuk fölmutatni. Néhányat a fekvését nem kell magyarázni, milyen csodálatos, az a Kis Dunakanyar 3 oldalon, hogy a Duna övezi ezt a Várhegyet, ami a magyar államnak az első központja. Itt láthatok, az egyik, amiről majd szó is lesz nyilván, hogy a vár alatt, ahol Prémás szigeten, ott Gizella királyné megalapít egy csodálatos bentés kolostort. Nem kell senkinek mondanom, hogy az európai kultúra bölcsője, a bentés rendnek a kultúrája, és hát itt ugyanúgy, mint ahogyan, vagy később, ennek a mintájára épül a budai vár alatt, a Margit-sziget, 4. Béla király által. Tehát sok mint, most ez a fantasztikus kolostor, amelynek a alapjai Lovas Zsuzsa ásta ki, és Horváth István pedig a 38 templomát 40 év alatt kiásta, és csodálatosan dokumentálta, és a várat magára, hogy ennek még jelenjenek ezek a dokumentációk, de az építészek már a Óbudai Egyetemnek már a terveket szorgalmasan közre is adják, fogjuk hallani, tehát az, hogy hogyan kellene hasznosítani, bemutatni, szerencsére ez az eszemű Prémás szigetén nincsen beépítve, jelenleg épül a kár, a Dunai kár, de azért reméljük, hogy ezt is látni fogjuk. Na most ezek a fantasztikus elrendelések is a kötetben minden olvasható, tehát a római kortól mutatja el a kötetbe a legfőbb értékeket, nincsen minden benne, mert ugye nem akarom mondani,
tanulmányainak a művei tanulmányai vannak benne, tehát a római korról kevés tanulmány szól, de az átadások mindenütt arról szólnak, hogy a római kor az alapja, mint hát az egész európai kultúrának, és a római szarkofágoknak az emléket építik a középkorban fel, ezt se kell senkinek mondanom, és erről bővebben fogunk szólni, mert egy nagyon fontos emlék, a vasútállomásnál nem csak Ákos fog erről szólni, hogy úgy mutassuk be ezt a két toronyt, az a két torony jelenleg ez látszik ki a újonnan megépült, és hát egy óra alatt Esztergomba lehet érni, tehát nagyon fontos, hogy ez úgy legyen bemutatva, hogy tudja minden ember, aki a vonatról leszáll, hogy hova is érkezik, hiszen a kultúrközpontban egy 35 méteres Szent Kozmai Damjánó, éppen a kép a Szent Koronán is ott van, a koronális palákon is ott van, tehát az ő tiszteletük, a pénzterületnek a város része volt ott, tehát ez nagyon fontos, hogy ez a minden ember érezze, hogy mondom a mai a földére lépett, jövőre ünnepeljük Babics Mihálynak által megalapított Balassavári Társaságnak a 100 éves évfordulóját, arra is hívott mindenkit, egy egész éves ünnepség sorozat lett főképpen irodalom vonatkozásában, de Babics, akinek nem volt kötődése Esztergomban, de azért választja, amit mondtam, hogy leírta, hogy hajón érkezett először Esztergomban, és hát a magyar szentek lábnyomai érkezik. Na most itt több tervet fogunk látni, erről is hamarabb én fogok szólni. Ismeri mindenki a Vármúzeumnak, jelenleg így hívják a királyi várnak, az emlékeit vannak a csodálatos kincsei. Tegnap előtti magyar szenteknek egy fontos iradás, hogy mennyi kincs van Esztergomban. Én remélem sokan olvasták ezt, ha nincs is a felsorolva, de mindenki tudja, hogy kincsek vannak abban a városban, csak hát nem eléggé tudja még az ország, főleg nem eléggé tudják az iskolák. Hát de reméljük, de ez a csodálatos pecsétes ott van a Nemzeti Múzeumban, ugyanis az első terve a Nemzeti Múzeumnak az Esztergomról szól, és arról szól, hogy micsoda európai hírű kincsek vannak ott, a magyar állam első fővárosa. Itt a Várhegy, sok viszontagságon ment keresztül, a középkor után jött a 150 éves török kor, ami ennek a minaretsképpen indítésképpen látszik, de a török kornak az emlékeit azért igyekeztünk elsöpörni, és a barokk város fölépül, de hát az egy eléggé vidékies város, az a barokk-város, ami a városháza szintén most föl van állványozva, az is megújul a régi megyeházával együtt, ami nem tudott visszajönni a főispán, aki egyben az Esztergomi érsek, ugye, nem tudott, mert még a 150 évi török után jött egy 150 éves katonaság, akik ott a Várhegyen foglalták el, de azért ez a palota egyébként, ez a palota, aminek ez a fantasztikus szép Bayerhofer stílusú kő erkélyen van, és hát belül freskókkal, az még nincs teljesen föltárva. Ez az Alnádor, a Tercsászki Alnádornak a palotája volt. Ők építették a Duna másik oldalán a Vélai kastélyt, és ugyancsak most a turizmus célját szolgálja Szlovákia államnak belül. Na most sok minden, tehát épül, érdemes többször eljönni Esztergomba, és ez a pár néhány barokk ház mutatja azt, hogy jöttek Zalából, a török által kevésbé elpusztított nyugati megyékről, és máshonnan is, tehát nem csak külföldről, Európa különböző részéről jöttek, és hát fölépül, mintha az a 150 éves törökkor, hát nem is nagyon látszódna magyar történelemben a barokk templomai közül ez a Ferences templom a legkorábbi, azonban a másik nagyon híres a közelében lévő belváros, utána a Oracsek Ignác, aki a budai várat építőmester, Esztergomi Ender, Oracsek Ignác, aki a gödöllői kastély tervezi és építi, tehát sok minden lenne még, talán a nagyobb kultúrának lehet Esztergomba. Így jutunk aztán a klasszicizmusról, hogy röviden egy pár szóval, hogy ezeket a szép stílusú emlékeket bemutassam, ami a reformkornak egy nagyon fontos emléke. A reform Kossuth
Ősi Sikoltában, és a reformot azért kell megemlíteni, különösen most, amikor a Magyar Tudományos Akadémiának a 200 éves a megalakulását ünnepeljük egész évben, tehát a Nemzeti Múzeumnak is lesz egy nagyszerű kiállítása. Tehát annak az első lépése, ennek a reformnak a bevezetője, talán mindenki úgy érzi, hogy Kölcseinek a himnusza 1823-ban, és a következő évben a római prímás hihetetlen lendülettel 2-3 év alatt eltakarítsa a romokat. Ez is visszajön 300 év után. Mindenki tudja, hogy a 100 év trianonista milyen hosszú idő, és a rundai 300 sátor prímás 300 év után azt mondja, hogy stop, és visszaköltözött pozsonyi szép palotát ott hagyja, mindenki azt is jól ismeri, és a rabokkal, a nullával, a mínuszról elindít és fölépíti a magyar Sion. Nem éri meg, ebben sok mindent nem ér meg az ember, de 1831-ben meghal, utána még 3 prímát építi, nem könnyű, szabadságharc, hajnalóréguralom és a többi történelem, de utána ma már vagyok, és ott tündököl a Veszprém-hegyen. Ez a csodálatos magyar Sion, magyar Vatikán, ami nem csak egy templom, nem csak egy székségház, hanem egy egész egyházi kormányzóság. Tudjuk, hogy a prémás, ami nincs nagyon, a jelenlegi egyház területnek sincs egy feje, hanem külön püspökségek vannak, mint ahogy a jelenlegi nyugati államokban is van, de lényeg az, hogy Magyarországon azért 1900, és mindegy, hogy most a 48-at mondok, Nicenci bíboros elfogadását, vagy pedig más, végül is addig mindig volt a Kárpát-medencének, ami ma jelenleg 7 országban tagolódik, annak egy egyház feje, és ez egy óriási egységes kultúrát jelentett az esztergomnak, és bal oldalt jól látjuk, ugye, itt a szeminárium, hogy elkészült. A másik oldalon a tanítóképző az nem épül föl, úgyhogy azt már is átadom a szót Bőti Máriának, aki ebben a kötetben ezt a Frédungsbergi újjászületését a 2 világháború között a Trianon után be tudtuk bizonyítani, hogy Frédungsbergnek a 9 évi kultuszminisztersége alatt nem csak az 5000 tanási iskola épült föl, hanem fölépült sok-sok városnak, sok-sok központi épületei, így ez a tanítóképző épület, a Szatmári Irgalmas nővéreknek a fantasztikus iskola komplexuma jelenleg Szent Erzsébet iskolának nevezik. Tehát valami olyan lendület van ebben a városban, és a 21. században is van egy ilyen lendülete, amit a mai este szeretne bemutatni, nem csak az, ami régen volt, hanem az, hogy jelenleg az óvodai égen micsoda lendületet tud adni ennek a városnak, azáltal, hogy a hallgatóit inspirálja, ösztönzi, hogy olyan terveket készítsenek ezekről az elveszett bazilikákról, ami reméljük, hogy minél hamarabb a jelenlévőnek a közreműködésével, hogy elviszik a hírét, hogy az a 38 templom föl fog élelni, és éppen az Óbudai Egyetem építészei fogják bebizonyítani azt, hogy ezeket lehet igenis korszerűen hasznosítani, és lehet a mi hírnevünket a mai emberek is, hogy értsük meg, hogy hihetetlen erő van ebben a magyar nemzetben, nem csak a természet, hogy ilyen tavasz van, és megújul a természet, hanem a vérkeringés van az egész nemzetben, és így nincsen depresszió, és nincsen más, hanem csak hazaszeretete van a reformkornak a kezdetén, ugyanez van a 21. században, most mikor mondom a akadémiának, a magyar nyelvkultúrának az átadására Széchenyi leteszi ezt az egyévi önerményt. Ugye egarin nekünk is mindig többet le kell tenni ennek a magyar kultúra asztalára, hogy valami olyan élet legyen ebben a magyar nemzetben, amilyen mindenki tanulta 12 évig az iskolában, irodalom, de reformkor irodalom, ami olyan csoda, és olyan csoda a mai irodalmunk is, és nem kell messze mennem a Vaskai Antikváriumban, tegnap előtt volt a Vas Albert maraton, ahol olyan kultúra van, hogy jelenleg Esztergomban is, ami szeretnénk, ha minél többen ez a gyors maraton, ami most van, eljutnának, és valóban ez az Esztergom az legyen a jelenlegi fővárosnak, Budapestnek egy olyan előtere, ami méltó, ami 1000 éves kultúrákat. Köszönöm szépen a figyelmet. Már
ugyanis a térműben, ugye a térműben, amit segített Esztergomnak, vízpolgáros volt, térműben Esztergom vízpolgáros volt, tehát valóban nagyon segített ezt a városnak. Engedjenek meg egy kis kitérőt még a következő előadók előtt. Professzor asszony említette, hogy abban a szerencsében volt részem, hogy 2 évvel ezelőtt Mária felkért, hogy a neobarokk építészet kincseit foglaljam össze. Hát tulajdonképpen az első világháború után a konzervatív szemléletnek megfelelően az egyházépületek és a középületek neobarokk stílusban készültek, úgyhogy a Vitéz János Tanárképzőközpont Szatmári Irgalmas Nővérek iskolája és a tisztviselői vérpalota fémjelzi ezt a korszakot. Most lehet, hogy fordítva tartom. Nem megy tovább, drága. Bocsánat, itt egy kis kitérő van még, igen. Igen, most már működik. Tehát a volt érseki tanítóképzők Wittner Elvin műépítész tervei alapján 1929-ben épült, és természetesen ma is működik, mint Vitéz János tanárképző főiskola. A következő épület a Szatmári Irgalmas Nővérek iskolája, amely 1926-ban épült Vojtka József műépítész tervei alapján, a harmadik nagy középületünk pedig Welder Gyula, ugye mondjuk azt, hogy a Welder korszak képviselője, nőegyetemi tanár volt, tehát a neobarokk gyakorlatilag Magyarországon az ő nevéhez fűződik. Tehát ezzel a 3 épülettel foglalkozhattam, és most is szeretném megköszönni professzor asszonynak. Ezután a kitérő után bejelenteném a következő előadónkat, dr. Nemcsics Ákos professzorat, aki a Szent Kózma és Damián templom bemutatására készített tervét fogja számunkra ismertetni. Köszönöm szépen.